Üdvözlet mindenkinek! Az előző heti kezelőfelületet bemutató videó után most akkor lássuk a tényleges játékot. Ebben a videósorozatban az a célom, hogy lépésről lépésre, pontról pontra bemutassam a Cities Skylines 1-nek a működését, illetve a különböző játékmechanikákat. Éppen ezért, hogyha te teljesen kezdő vagy, akkor bátran tudom ajánlani neked ezt a videósorozatot, de akkor is érdemes megnézned, hogyha már egy ideje játszol Cities Skylines 1-et, hiszen eddig több mint 2500 órán van a játékban, a játék fejlődésének valamennyi lépését végigkísértem, tehát lehet, hogy tudok neked új tippet, trükköt mutatni a városépítésben. Ez az Andrews City Life csütörtöki kiadása, a Cities Skylines 1x1, tartsatok velem! Új játékot fogunk tehát kezdeni, és az első dolog a térképválasztás lesz, illetve a két játékmódnak a bemutatása. Azt még mindenképpen fontosnak tartom elmondani, hogy ezek a tartalmak most szándékosan rövidebbek lesznek, mint a megszokott 1-2 órás Cities Skylines gameplayek. Mivel ezek tutorial videók, ezért legfeljebb fél órát tervezek egy-egy résznek, de inkább próbálom rövidebbre fogni, hogy hétről hétre, lépésről lépésre vezesselek be benneteket ebbe a játékba. Ennek megfelelően a mai alkalommal, tehát tényleg csak az alapokig fogunk eljutni. Ha téged érdekel hosszabb gameplay videó, akkor azt ide belinkeltem, ott 4 óra 20 percben építkezek egy Snowfall tartalommal. Az új játék gombra kattintva kezdhetünk új játékot. Alapvetően 2 változat lehetséges, vagy kiválasztjuk a térképet, vagy valamilyen szkenáriót, forgatókönyvet választunk ki. A szkenáriók azok DLC-vel elérhetők, a Natural Disasters DLC-vel jöttek be. Itt egy már létező városban kell nekünk valamilyen feladatot végrehajtani. Például mondjuk, hogyha ezt az Alpine Village nézzük, akkor ha 500 000 ember használja a közösségi közlekedést, akkor megnyertük a szkenáriót. Igazából nagy jelentősége nincsen, és én még életemben nem használtam ezt a játékmódot, ennek ellenére, akinek van kedve hozzá, az kipróbálhatja. Ami viszont nekünk inkább most fontos, hogy egy új várost kezdjünk. Itt rengeteg térkép közül lehet választani, ezek fogják jelenteni a különböző kiegészítőkkel megjelenő térképeket, de ezeken túlmenően is vannak további térképek, amihez nem tartozik semmilyen fajta jelzés, azok az alap értelmezésben elérhető térképek, mindegyik másik, csak DLC-vel elérhetőek, illetve hogyha vannak letöltött térképeid, akkor ez a jelzés fogja azt jelenteni, hogy az a térkép az letöltött. Én most annak érdekében, hogy azok számára is legyen újdonság, akik már esetleg többször játszottak, Cities Skylines-szal kiválasztok a Map Pack Free-ből, vagyis ami 2024-ben jelent meg, egy jó kis térképet, és mindenképpen úgy gondoltam, hogy valami erdős térképet fogok kiválasztani, mondjuk ez a Fondue Lake, ez nekem tetszik. Nézzük meg, hogy mit láthatunk a térképen. Először is meg tudjuk változtatni a város nevét, mivel ez ilyen hegyes, dombos, ezért én a Forestville nevet fogom neki adni. Itt látható pedig az, hogy melyik nyersanyagból mennyi áll rendelkezésre. Sorrendben az olaj, az ásványkincsek, illetve az ércek, a farmok, az erdő, illetve a rendelkezésre álló vízfelület. Ezek közül modok nélkül csak egyetlen egy dolgot tudsz telepíteni, az erdőt, tehát mindegyik máshoz kötve leszel, hogy hol tudod
ezeket kiaknázni. Itt látható, és ezt nagyon fontos megnézni, mert nem mindig mindegyik elérhető, hogy milyen fajta közlekedési kapcsolatok vannak sorrendben. Az autópálya, a vasút, például volt olyan városom, ahova nem volt vasúti kapcsolat, ilyen például West Balcony is, amit már egy korábbi tartalomban, illetve streamben bemutattam, a hajózási, illetve a légi kapcsolat is itt található. Most mindegyik rendelkezésre áll, valamint 60%-ig lehet a területet beépíteni, és európai stílusú a város. Itt ki lehetne választani még mondjuk egy térképmódot, hogyha akarjuk cifrázni, akkor például itt ki lehet választani ezt a Realistic European térképet, de azt gondolom, hogy most próbálom a lehető legkevesebb moddal lejátszani, tényleg csak a nagyon szükséges modok lesznek itt, bár a City Skylines 1 az már bátran modolható, nem fog úgy kifagyni, mint mondjuk a CS2, amivel még most is problémánk van, hiszen ezt már csak ritkán frissítik ezt a játékot. Kezdjünk is bele akkor egy újabb játékba. Az első dolog, hogy érdemes áttekinteni a térképet, hogy milyen lehetőségeink vannak. Mindenek előtt látszik, hogy ez egy hegyes, dombos, igen inspiratív terület, úgyhogy valószínűleg, hogy ide majd rögtön lehet szélerőműveket építeni. Itt látható az autópálya, és ehhez kapcsolódik a főút. Ezekben az új típusú térképekben már nagyon jól meg vannak húzva az alapvető utak, illetve a körforgalmak is rendelkezésre állnak. Ha nagy képet tekintjük, akkor jelen pillanatban egy területünk van, de ez a későbbiekben majd változni fog. Itt láthatóak a különböző mérföldkövek. Ebben a tutorial videóban az a célom, hogy elérjem a Little Hamlet fokozatot, vagyis a 420 lakosságot. Azt még el kell mondanom, hogy attól függően, hogy mekkora részét lehet beépíteni a területnek, a különböző mérföldkövekhez tartozó lakosságszámot a játék dinamikusan változtatja, tehát egy teljesen sík területen ez akár több is lehet, míg egy sivatagos vagy egy olyan területen, amely kevéssé beépíthető, például azért, mert a pálya szigetekből áll, ez sokkal kevesebb is lehet. Most azonban a célunk az lenne, hogy meghúzzuk az első utakat, ahogyan a korábbiakban a kezelőfelület videóban már beszéltem róla, ahol ilyen jelölést látsz, az modokkal működik, de én most a modokból a lehető legkevesebbet fogom használni, próbálok a hagyományos úttal építkezni. Itt rögtön látszott is egy gyalogút, ami ide nekünk nem kell, és próbáljuk meg majd itt ezt összekötni. A tervezés során a következőt kell figyelembe venni. Egyrésztről, hogy hol lesznek a különböző zónák, értelemszerűen célszerű elkülöníteni a gyáripari területet, vagyis a különböző szennyező üzemeket a lakóépületektől, illetve a kereskedelmi egységektől is. Másrésztről azt is figyelembe kell majd vennünk, hogy hogyan fog alakulni a térségnek a közlekedése. Itt látható, hogy már megépítették a 3 vágányos vasutat, tehát majd a későbbiekben ide fog kerülni a pályaudvar. Ennek megfelelően ez a Millway, ez kibővíthető és összeköthető ezzel az úttal. Az is lehet, hogy te olyan térképet kapsz, ahol a vasút viszonylag távolabb helyezkedik el attól a területtől, ahol te elkezded a játékot. Ugye ezt nem lehet kiválasztani, ezt a játék magától föl fogja adni. Ebben az esetben azt kell figyelembe venni, hogy nagyjából a vasút környékén fog majd kialakulni a leendő város központod, tehát érdemes fokozatosan abba az irányba terjeszkedni.
A másik dolog, amit érdemes lesz megnézni majd a különböző szűrőkön, hogy hol vannak az egyes farmterületek, illetve az észlelőhelyek, valamint az olajmezők. Ezt még most nem fogjuk látni, mert ehhez a Natural Resources szűrőhöz lesz szükségünk, de semmi probléma, majd ahogyan fokozatosan egy-egy újabb szintet kioldunk, úgy majd ez is láthatóvá fog válni, mégpedig már rögtön a második szinten, tehát a Worthy Village szintjén. Viszont van arra lehetőségünk, hogy itt is megnézzük, hogy miből mennyi van, tehát lehet látni, hogy itt olajmező, észlelőhely, valamint farmterület is található. Jellemzően a farmterületek szoktak világosabbak lenni, tehát ez itt nagy valószínűséggel farmterület. Az észlelőhelyek azok értelemszerűen a hegy oldalban fognak előfordulni, tehát ez itt észlelőhely lesz, valamint ami igazán sötéten jelenik meg, ott akár olajat is lehet találni, könnyen lehet, hogy itt rögtön egy olajmezőn csücsülünk. De most nekünk mindenképpen ide kell építkezni, tehát akár föl is áldozhatjuk még egyelőre ezt az olajmezőt. Nézzük akkor az áram és a vízszolgáltatás megoldását, hiszen ez az alapvető feltétele annak, hogy majd a későbbiekben zónákat tudjunk kijelölni. Az első dolog, ami alapvetően meghatározza a játékot, hogy a szélnek a sebessége megfelelő-e az adott pályán. Én azt szoktam tanácsolni, különösen annak, aki először játszik CS1-et, hogy inkább válasszon olyan térképet, ahol megfelelő a szélsebesség, mint például itt, hogyha rákattintunk a szélerőműre, akkor már lehet is látni, hogy milyen a szélnek a sebessége. Ahol ilyen sötéten jelenik meg a terület, ott megfelelő a szél sebessége, a maximális árammennyiség, amit tud termelni a szélturbina, az 8 megawatt, úgyhogy ennek megfelelően itt ezt ki is tudjuk maxolni. Nagyon jól tud kinézni amúgy is, hogyha a szélerőművet a hegy oldalba építjük, itt akár majd jó pár szélerőművet is le lehet rakni, még akkor is, hogyha nem mindenhova engedi meg a játék, hogyha azt jelzi, hogy slope too steep, akkor az azt jelenti, hogy túlságosan meredek a terület ahhoz, hogy azt ott meg lehessen építeni, de hogyha kicsit arrébb visszük, akkor már minden jó lesz. Tehát megvan a szélerőművünk, és akkor ezt kell bekötni az elektromos vezetékkel. Alapvetően a játékban csak ez az elektromos vezeték található meg, célszerű most így átvezetni egyelőre, ez egyben kijelöli már az első zónáknak a helyét is. Különösen, amikor még az első városaimat építettem, akkor ragaszkodtam a saktáblás elrendezéshez. Most itt nem biztos, hogy ehhez kell ragaszkodni, de majd meglátjuk, hogy mit lehet ebből kihozni. Először megcsinálom a zónákat, és utána pedig akkor megoldjuk a vízszolgáltatást. Mivel a játék elején, és különösen az elején nagyon kell figyelni arra, hogy ne költekezzünk túl, ezért én ilyenkor mindig a földutakat szoktam használni, mert a földutak sokkal olcsóbban elérhetőek, mint a rendes kapacitású utak, tehát érdemes ezekkel kezdeni, a későbbiekben pedig majd aztán lehet ezt tovább gondolni. Az úthálózat építésénél az nagyon fontos, hogy ezeket a fő utakat, sőt ez szinte már autópálya, lehető legkevesebbszer törjük meg, hogy a forgalom zavartalanul tudjon áramlani. Éppen ezért most itt csak egyetlen egy ilyen törést fogok belevinni, és követve az útvonalát, mert ez így néz ki szépen és realisztikusan, így fogom megépíteni
ezt az utat, amely tulajdonképpen egy ilyen szervízútnak is felfogható, és innentől kezdve ez már aztán bátran zónázható. Gyakorlatilag itt ezt a szervízutat végig meg is lehet majd csinálni. Most én még csak azért nem fogom megcsinálni, mert ez nagyobb költségekkel járna, márpedig az a célom, hogy a lehető legkevesebbet költsek az elején. Itt fogom, és lehet már egyenesen húzni. Nincsen más hátra, mint felosztani a zónákat. Jellemzően ide fogom tenni majd a rezidentálokat, vagyis a lakóépületeket. Az elején ugye csak kicsi lakóépületek elérhetőek, és ez még jó sokáig így lesz. A kereskedelmi negyedeket, azokat hagyományosan érdemes a nagyobb kapacitású utak, illetve a főutak mentén lehelyezni, illetve mindig kényes kérdés az, hogy hova lehet elhelyezni az industriált, vagyis a gyáripari létesítményeket. Viszonylag távol a lakóépületektől itt fogom elhelyezni. Ez azért is kényes kérdés, mert viszonylag távol kell elhelyezni, hogy ez ne okozzon egészségi problémát a szennyezés miatt. A CS1-ben nem fontos, hogy a füstöt merre fújja a szél, a City Skylines 2-ben már erre is kell figyelni, viszont legyen elegendően közel ahhoz, hogy autóval is meg tudják közelíteni. Itt rögtön lehet azt látni, hogy az autóknak egy nagy kerülőt kéne megtenniük ezen az úton, úgyhogy mivel ez az út arra hivatott, hogy összekösse a gyárnegyedet a lakónegyeddel, ezért ide egy kisebb hidat fogok beépíteni. A későbbiekben természetesen majd ezt is föl fogom fejleszteni normál kapacitású úttá. Most fogom és kialakítom a zónákat, itt is megtartom a szervizutas megoldást, illetve itt még plusz egy kapcsolatot be lehet építeni. Alapvetően az utak építésénél célszerű a különböző kontúrvonalakat követni, illetve célszerű nem feltétlenül ragaszkodni a sakktáblás elrendezéshez. Ide is megalkotom az úthálózatot, amikor a különböző zónáknak a helyét megtervezzük, akkor célszerű az, hogy a lehető legjobban ki tudjuk tölteni ezeket a zónákat. Itt talán ez már túlságosan is apró, úgyhogy akkor visszaszedem, és így fogom inkább megépíteni, illetve itt is, valamint még 2 összekötő út is ide kerülhet. Ide több összekötő utat nem fogok építeni, így kényelmesen be fognak tudni majd jönni. Következő feladatunk a víz, illetve a szennyvíz szolgáltatás megteremtése. A City Skylines 1-ben ez víztornyokkal, illetve vízpumpákkal történhet meg. Mind a kettő jó lehet. Alapvetően szeretem a víztornyokat alkalmazni, mert azokkal akár a körforgalmat is lehet díszíteni, viszont nem árt azt tudni, hogy a vízpumpák olcsóbban elérhetők. Most viszont, hogyha azt nézem, hogy ide építenék egy vízpumpát, akkor a vízvezetéknek a költsége, amit ide kéne húznom, az már több lenne, mint hogyha ide rakok le egy víztornyot, és így építem meg a vízvezetéket. Nagyon fontos az, hogy akár víztornyot építünk, akár vízpumpát építünk, semmiképpen se szennyezett területre rakjuk le, mert hogyha a szennyvizet fogja szivattyúzni a vízpumpa, illetve hogyha szennyvíz kerül a vízvezetékbe, akkor az tömeges halálozással fog járni. A szennyvíz elvezetése az alapvetően 2 módon történhet, vagy a hagyományos szennyvíz elvezetővel, vagy szennyvíz kiöntővel, amely nagy kapacitással rendelkezik, vagy a szárazföldön belül is lehet építeni ilyen szennyvíz elvezetőt, viszont ez csak akkor fog működni, hogyha te rendelkezel a Sunset Harbor kiegészítővel.
Én most a hagyományos módszert fogom megmutatni, ide ezt beépítem, és természetesen ezt is be kell kötni a vízvezetékkel, valamint az áramot is biztosítani kell neki. Ezt a későbbiekben majd itt le lehet szedegetni, amint már annyira kiterjed a lakóterület, hogy az áramot el tudjuk vezetni. Nagyon fontos továbbá a szennyvízkivezetőnél, hogy megnézzük azt, hogy merrefele folyik a folyó. Tehát ennek megfelelően a szennyvíz kiöntőtől fölfele lehet építeni vízpumpát, a szennyvíz kiöntőtől lefele viszont életveszélyes, mert akkor a szennyezett vizet fogja fölszívni a vízpumpa. Tehát erre nagyon kell figyelni, ez egy tipikus kezdő hiba, én magam is volt, hogy elkövettem még a korai időkben. Jelöljük ki a zónákat, a zónák kijelölésénél különböző lehetőségek közül választhatunk. A játékban alapértelmezetten ez a kitöltő van benne, amely teljes egészében fogja kitölteni a rendelkezésre álló négyzeteket. Érdemesebb azonban ezt választani, mert ezzel jobban lehet megtervezni a várost. Ez az úgynevezett négyzet vagy téglalap alakú kitöltő. Van még a festékes ecset, ez kicsi és nagy változatban is megtalálható, kevésbé szoktam használni, amennyiben meggondoltuk magunkat, és oda mégsem akarunk zónát alkotni, akkor ezt jobb egér gomb megnyomásával tudjuk visszavonni. Így. Ide meghagyom majd a későbbiekben egy gyalogútnak a helyét, sőt az jutott eszembe, hogy ez szinte kínálja magát, hogy ide kammersált építsek. A kezdeti időkben még elég csúnyák lesznek ezek a távvezetékek, de a későbbiekben majd fokozatosan lehet ezeket eltűntetni, ahogy egyre jobban fog terjedni a város. Több mint felét elköltöttük már a pénzünknek. Először abszolút mínuszban leszünk, de nyugi, ez a későbbiekben majd meg fog változni. A játék kezdeti szakaszában a legnagyobb igény természetesen a lakóépületekre van, kis mértékben már a gyáriparra is megjelent a kereslet. Nagyon fontos az, hogy a heti veszteségünket minél előbb szorítsuk le. Ehhez már most is tudunk alkalmazni különböző trükköket, például rögtön az elején le lehet venni a felére a vízszolgáltatást, az áramszolgáltatást azt igazából azért nem, mert nagyon is hamar ki fogjuk használni ezt a 8 megawattot, de a vízzel még egy ideig jól el leszünk. Most még nem lehet farm gazdaságokat kijelölni, úgyhogy egyelőre az általános industries-t fogom ide kijelölni. És természetesen itt is gondoskodni kell az elektromos áramról. Itt lehet látni 3-as bontásban, hogy mely épületekre mutatkozik igény. Alapvetően most azt látjuk, hogy a lakóépületekre alacsony igény, a kereskedelmi negyedekre közepes méretű igény, míg a különböző gyárakra, illetve irodákra, de irodák még egyelőre nincsenek, pedig nagyméretű igény mutatkozik. Ezek az igények dinamikusan változnak, célszerű figyelembe venni őket. Amennyiben valamelyik épület megtetszik, akkor a Historical Building bepipálásával tehetjük azt meg, hogy a későbbiekben ez ne változzon. A játékban a különböző épületeknek ugyanis több szintjük van, 5 szintje van a lakóépületeknek, 3 szintje van a kereskedelmi épületeknek, és szintén 3 szintje van a gyárépületeknek. Ahogyan szintet lépnek, a City Skylines 1-ben úgy változik meg a kinézetük is,
A Cities Skylines 2-ben már nem történik lényegesebb változás, de a CS1-ben bizony ezek az aranyos kis kertes házak a későbbiekben akár nagyon modern házakká is fejlődhetnek egy 4.-5. szinten. Ezt tehát érdemes figyelembe venni, és hogyha van olyan épület, ami megtetszik, akkor érdemes a historical building bepipálásával azt megtartani. Itt ez a jelzés, ez azt fogja jelenteni, hogy nincsen elegendő munkás, ezt egyelőre a rezidentálok kijelölésével, de a későbbiekben majd az oktatás növelésével is lehet orvosolni. Most láthatóan már sokkal nagyobb igény van a lakóépületekre, mint korábban. Építsük is ezeket be, és érjük el az első mérföldkövet. Közben sikeresen pozitívba hoztuk az eredményünket, ami azt jelenti, hogy most már több pénzt szerzünk, mint amennyit költünk. A Cities Skylines 1-ben ezt nagyjából egy 20-30 perc játék után el szoktuk érni, a Cities Skylines 2-ben akár több órányi játék is kellhet hozzá, de ott sokkal bőségesebb az anyagi keret. A különböző kereskedelmi negyedeket nem célszerű túlságosan nagy tömbben lerakni, mert az épületek nem mutatnak akkora változatosságot, hogy ezek jól nézzenek ki. A különböző üzleteket, boltokat éppen ezért jobban szeretem ilyen szigetszerűen megépíteni. Ide is egy kicsit, oda is egy kicsit, illetve jellemzően a főutak mentén. Itt már rögtön ezt ki is lehet bővíteni rendes főúttá. Már jelentkezett is a vízhiány, mint probléma, tehát fölvesszük újra 100%-ra a víztorony kapacitását. Ezzel pedig sikerült elérnünk az első mérföldkövet, a Little Hamletet. Köszönöm szépen a figyelmet, ez volt a heti Cities Skylines tutorial videó. A következő héten szemétszállítással, az iskolákkal, illetve az egészségüggyel fogjuk folytatni. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezd kérlek, illetve hogyha hasznosnak találtad ezt a videót, akkor a videó megosztásával tudod segíteni a munkámat. A jövő héten csütörtökön tovább folytatjuk az építkezést Forestville-be, és újabb játékmechanikákkal ismerkedünk meg. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!